Kedves tanítványaink, kedves szülők, kedves kollégák! A mai napon tartottuk volna a 2019-20-as tanév ünnepélyes zárását az iskolai közösség jelenlétében. A szokásos módon elkezdtük a tanévet, lezártuk az első fél évet, és megkezdtük a második fél évet, készítve végzős diákjainkat a tanulmányaik lezárását jelentő vizsgáikra. Aztán március közepén egy aprócska, ismeretlen vírus térdre kényszerítette a világot. Minimálisra csökkentve az emberi érintkezéseket, a szokásos közösségi programok elmaradtak. Így most ebben a formában búcsúztatjuk a tanévet is, ahogyan végzős diákokat is a virtuális ballagás alkalmával. Ha számba vesszük a tanév történéseit, akkor elmondhatjuk, hogy március közepéig mozgalmas iskolai életünk volt. Iskolánk fennállásának 230. évfordulója jegyében szerveztük programjainkat. Megemlékeztünk névadónkról, megrendeztük az édesanyja nyelvünk verseny országos döntőjét, voltunk színházban, meghívtunk öreg diákokat vendégségbe, részt vettünk különböző versenyeken, az ápolás hete keretében megemlékeztünk Kossuth Zsuzsannáról, betélkedőre hívtuk az általános iskolás tanulókat, karácsonyi műsort vittünk kórházba, idősek otthonába, gyűjtöttünk az árvakutyusoknak, részt vettünk az útravaló programban, nyertes pályázatokat írtunk, melyek megvalósítása a következő tanévben lesz. Mindeközben folyamatosan megújult az iskola. A tanterem felújításokhoz teljes bútorcsere is tartozik. Taneszközeink is bővülnek. Remélem szeptemberben örömmel veszitek birtokba a megújult iskolát, és nagyon fogtok rá vigyázni, hogy sokáig tudják szolgálni az utánatok érkező diákokat is. Március közepétől egy teljesen szokatlan oktatási formába kényszerültünk. Úgy jártunk iskolába, hogy nem jártunk. Több diákunk azt hitte, hogy kitört a vakáció, eltelt két hét is, mire megértették, tanulni kell, csak más formában. Másoknak viszont nagyon bejött ez a forma, és szorgalmasan jól vették a digitális távoktatási formát. Néhány tanulótársatokat ki kellett segíteni eszközzel is, mert az okosnak hitt telefon mégsem bizonyult elég okosnak. A tanév ilyen módon való teljesítésében tanáraitokkal együtt dicséret illeti rajtatok kívül szüleiteket is, hiszen most otthon kellett megteremteniük számotokra a nyugodt tanulás feltételeit. Voltak persze félreértések is, célba nem ért házi feladatok is, de összességében jól teljesítettünk. Végzős tanulóink mindannyian sikeres érettségi és szakmai vizsgát tettek. Az alsóbéves tanulóink 25%-a kapott jeles és jó értékelést évvégén, 10%-a kapott elégtelen osztályzatot, 5 fő csak a tanév megismétlésével folytathatja a tanulmányai, ők a magas hiányzásnak köszönhetik eredménytelenségüket. Kedves diákok! Most sem mindenkinek kezdődhet meg a vakáció, hiszen szakgimnáziumi és szakképzős diáktársaitoknak összefüggő szakmai gyakorlatot kell még teljesíteniük a sikeres tanévzáráshoz, ezeket meg is kezdték. A tanév munkájának értékelésekor mindig visszajelzésül szolgál a dicséretek és büntetések száma és aránya. Ebben a tanévben összesen 85 tanuló részesült valamilyen dicséretben. Tantestületi dicséretet kapott 14 fő tanulmányi és közösségi munkájáért, 39 tantárgyi dicséretet osztottunk ki azoknak a tanulóknak, akik a tanév során valamely tantárban folyamatosan kiemelkedően jól teljesítettek. Igazgatói és osztályfőnöki dicséretet 56 tanuló kapott közösségi munkájáért, az osztályközösségben végzett elismerésre méltó teljesítményéért. Itt is köszönöm az iskolájukhoz lojális, kötelességtudó magatartásukat. A megbüntetett elmarasztalt tanulók száma és aránya szerencsére jóval alacsonyabb, mint a hányan dicséretben részesültek. Fegyelmezetlen magatartásért, kötelességének megszegéséért igazgatói vagy osztályfőnöki büntetést 29 tanuló kapott.
37 esetben kellett szaktanári figyelmeztetést alkalmazni a tanórán tanúsított, oda nem illő magatartásért. Kedves diákok! A tanév értékelésekor örömmel vesszük számba a kiváló tanulmányi munkát, a különböző tanulmányi, kulturális és sportversenyeken elért dicséretes teljesítményeket. Végzős növendékeink már a ballagáson elismerésben részesültek. Most azokat az alsóbb évfolyamosokat illeti dicséret, akik eredményükkel kiemelkedő teljesítményt nyújtottak, dicsőséget szereztek önmaguknak és az iskolának. Elismerő oklevélben és könyvjutalomban részesülnek a következő tanulók, amely jutalmakat osztályfőnöküktől vehetnek majd át. Krajcár Petre 9. B-osztályos tanuló jó tanulmányi eredményért és közösségi munkájáért. Nyilas Boglárka 9. B-osztályos tanuló jó tanulmányi eredményéért. Marton Léna 9. B-osztályos tanuló jó tanulmányi eredményéért. Mezei Eszter 9. B-osztályos tanuló jó tanulmányi eredményéért és közösségi munkájáért. Lengyel Fanni Amarilla 9. C-osztályos tanuló kiemelkedő tanulmányi munkájáért. Kazár Krisztina 9. C-osztályos tanuló közösségi munkájáért. Marosin Zsombor 9. D-osztályos tanuló a digitális oktatásban való példás részvételért. Fedor Zsófia 10. B-osztályos tanuló közösségi munkájáért. Eszenyi Enikő 10. B-osztályos tanuló versenyeken való eredményes részvételéért. Spekker Márkó 10. C-osztályos tanuló jó tanulmányi eredményéért és közösségi munkájáért. Hallgass Eszter 10. C-osztályos tanuló jó tanulmányi eredményéért és közösségi munkájáért. Bártfai Milán 10. C-osztályos tanuló közösségi munkájáért. Cető Mónika 10. D-osztályos tanuló jó tanulmányi eredményéért és közösségi munkájáért. Gali Levente 10. D-osztályos tanuló jó tanulmányi eredményéért. Balázs Viktor 10. D-osztályos tanuló a digitális oktatásban való példás részvételéért. Csongrádi Anikó 11. B-osztályos tanuló jó tanulmányi eredményéért. Karakó Dávid 11. B-osztályos tanuló jó tanulmányi eredményéért. Rostás Ramona 11. B-osztályos tanuló jó tanulmányi eredményéért. Csűrösová Veronika 11. C-osztályos tanuló kiváló tanulmányi eredményéért. Tógyerová Miranda 11. C-osztályos tanuló rendkívüli szorgalmáért. Gratulálok a tanulóknak! Itt köszönöm meg tanulói aktivitásotokat, a különböző sportversenyeket, és bíztatlak benneteket, hogy nyáron se hanyagoljátok el a mozgást és a szabad levegőn való tartózkodás lehetőségeit. Kedves diákok, kedves kollégák! Köszönöm mindenkinek a támogatást, munkát és fáradtságot, amit a tanév során az iskoláért, társaiért és a közösségért tett. Ez a tanév egyedire, különlegesre sikeredett. Az én életemben is az, hiszen ez az utolsó tanévem, kijártam az iskolát. Elköszönök tőletek, mint igazgató és mint tanár. A következő tanévben új iskolavezetés vár majd benneteket. Kedves tanítványaink! A nyári szünidőre jó pihenést, kellemes vakációt kívánok. Vigyázzatok magatokra, sportolás nyaralás közben ne legyetek felelőtlenek, viselkedjetek megfontoltan, mindig tartsátok be a kultúrát, emberi magatartás szabályait. Használjátok ki a szabadságot kikapcsolódásra, töltsétek tartalmasan, gazdagodjatok új élményekkel, hogy újult erővel, felfrissülve, kipihenten kezdhessétek majd a következő tanévet. A következő tanév kezdésével kapcsolatos információkért kísérjétek figyelemmel az iskola honlapját. Mindezen gondolatok jegyében a 2019-20-as, az iskola életének 230. tanévét bezárom.